eső soha nem úgy esik. Nem valami fontos helyre kell menni, akkor nagyon szeretek megállni a biciklizés közben is. Ha elég meleg van, akkor szandál, és gyorsan megszered. Ezen ilyenkor a kártyúkkal van a baj, mert ott különben nincs nagy vízutakon, de azokat kell kikerülni. Hát igazából egy esőgyeki az bőven elég. Esőkövetem az nincsen. Olyat szoktam csinálni, hogy megvárom, amíg eláll, vagy esetleg, ha van rá lehetőség, lekapni a van alatta valami. Van egy vízálló táskám, tehát hogy például tudom, hogy így is el fog gázni, akkor fontos az, hogy egy olyan zsákom, vagy bármilyen vízhatlan dolgom legyen, amiben mondjuk egy váltóruhát bele tudok rakni, és akkor így ez már eleve tök praktikus. Ez egy ilyen nagyon régi darab, amit így szereztem pár száz forintért. Mondjuk, ha nagyon esik az eső, akkor így mondjuk alulról ázik még ugye legjobban az ember, és hát a legjobban érint a cipő. És akkor általában, ha mondjuk így nyár van, akkor mondjuk ezt a darabot szoktam felvenni, ami gumi, vagy van egy ilyen gumi szandálom is, vagy hogyha már ilyen nagyon durva eső van, és mondjuk kicsit hűvösebb is, akkor egyértelműen gumicsisztát. Elsősorban ugye a sárvédő, tehát az az alap. Mikor így nem volt ilyen húzatom, hogy a nyerget így védjem, akkor simán bármelyik nyereg alá be lehet rakni egy akármilyen zacskót, akkor nem is fél az ember, hogy azt ellopják, és akkor így bármikor elő lehet húzni. Meg vannak emberek, akiknek ugye bőrnyerge van, amit így nagyon védeni kell azért az eső ellen. Mondjuk nem kerül egy észreszállító nagy költségbe, hogy az ember egy minimális szinten védekezzen az eső ellen. Tehát végül is szerintem a legfontosabb az, hogy legyen egy sárvédőd, ami javarészt alulról véd, fölül meg egy esőkabát, meg valami a kapapolta. Rain won't hurt you. Water